Űrön vizen át, írta Peter Sauder, rendezte Mike Fellows. Úristen, micsoda szerencse! Köszönöm, űrkutya, hogy megmentetted a kisbabámat, a kisbábomat és a világegyetemet. Gyere! Bocsánat! Igen, gyerekek, várlak benneteket holnap is az űrfiú és az űrkutya kalandjainak következő epizódjára. El nem ulasszátok a galaxis hőseit! Hú, ez olyan volt, mint mi ketten, köztévé. Mi is tudunk olyanokat csinálni, mint az űrfiú meg az űrkutya, igaz? Igazad van, Oli, hogy erre miért nem gondoltam? Oli, mostantól mi nem csak egyszerű robot kisfiú, meg robot kiskutya vagyunk. Mostantól mi vagyunk az űrfiú és űrkutya! Egy különleges bolygóra csöppentünk, űrkutya. Nincs más esélyünk az életben maradásra, csak ha átkelünk a félelmetes Iszap-tengeren! Le ne csúszz a szikláról, űrkutya! Ha hozzáérsz az iszaphoz, halálfia vagy! Oli! Úgy értem, űrkutya! Nem akarlak téged okolni, űrkutya, de megfeneklettünk az iszaptengerben, élelem és tiszta víz nélkül. Hú, robot szerencsénk van, űrkutya! Nézd, csizmahajó! Ám az űrfiú hamarosan rájött, hogy olyan messzire nem tud eljutni. Majd az űrkutya! Lápoz, űrkutya! Hozd ide a csizmahajót! Ne csikisz, kutyus! Hozd ide a csizmát! A nagyapó csizmáját! Indulj, Oli! Viselkedj űrkutyához méltóan! Rendi Bendi, ez ám az űrkutya! Ekkor az űrfiú már tudta, hogy csupán időkérdése, hogy az űrkutya visszatérjen Ojjaj! Gyerünk, űrkutya! Keressünk egy barátságosabb bolygót! A derék űrfiú magas hegyek ormán kelt át, míg eljutott a jeges bolygóra. A vakító hótól nem látott semmit. Vigyázzat, hozom a szennyest! Bár csak szólna az űrkutya, az űrfiúnak szüksége volna egy űrmászókötélre. Azt mondtam, bár csak tudna beszélni az űrkutya. Oli, beszélj, hallod? Nem, ne hízeleg, űr Oli, beszélj, nem emlékszel az űrkutyára? Roli! Oli elszondított. Menjetek inkább az udvarra játszani. Rendi Benti, Roli.
Rendi bendi, mami. Én nem Roli vagyok, hanem űrfiú. Igaz, űrebb? Na, nem baj. Oli, pörög! Ül! Ül! Fekszik! Miért nem fogad szót? Oli, hallod? Szomorú vagy, Roli? Csak Oli miatt, apci. Semmire se tudom megtanítani. Így nem lesz belőle űrkutya. És akkor én sem leszek űrfiú. És akkor Oli meg én mindig csak egyszerű kisfiú meg kiskutya leszünk. Nem baj. Azért a barátod. Az mit jelent? Hogy a barátok kitartanak egymás mellett űrön vizen át. Érted már? Mindig melletted van és vigasztal. Na, megint kezded, Oli? Oli? És ez igazán kedves tőle, úgy gondolom. Azon kívül még egy egyszerű kisfiú és egy kiskutya is játszhat, amit csak akar. Ez igaz, apci. Gyertek csak! Elviszem kedvenc hőseimet a fagylatszalomba. Hurrá! A barátok mindig együtt vannak, jóban is, rosszban is, űrön vizen át. Roli, Olival, a két jó űrbarát. Ha